Napsütéses, vidám, szép napot kívánok! Szeretettel köszöntelek itt a videóban. Egy nagyon izgalmas témáról lesz most szó, ami a mindennapunkat betölti, az ingatlanunk, az otthonunk energiafogyasztása. Hihetetlen, hogy néhány hónap alatt hogy felborult az eddig megszokott rendszerünk, és olyan kérdések merültek föl, ami eddig nem is gondoltuk, hogy föl fog merülni. Hát erre szeretnénk válaszokat adni. 20 éve foglalkozunk ingatlanokkal kapcsolatosan, az ingatlanok felújításának finanszírozásával, illetve 4 éve a napelemes hőszivattyús beruházással. Sok ingatlanban már megtettük különböző műszaki megoldásokkal, nulla lett a rezsijük. Ellenben ma már ez a nulla rezsi, ez kezd füstbe ment tervé válni, ha valaki most kezd hozzá. Mégis nekünk erre van műszaki megoldásunk. Hát alapvetően ugye villanyt és gázt fogyasztunk egy ingatlanban, vagy a gáz helyett valami más fűtési módokat használunk. Konvektort, vagy vegyes tüzelésű, fatüzelésű megoldásokat. Mi mindenképpen egy napelemes rendszerbe gondolkodunk, amelyik az áramot teljes mértékben, 100%-ban tudja kikompenzálni, a nap pedig süt. Ezt idáig csináltuk a visszatáplálós rendszerrel, most el kell gondolkozzunk az akkumulátoros módban, ami drágább lesz természetesen, ellenben olyan ingatlanunk lesz, amelyik szigetüzemben működik. Az év nagy részében 8-10 hónapon keresztül függetlenek vagyunk az áramhálózattól, és csak egy néhány téli hónapban, napi néhány órában kell, hogy használjuk az áramhálózatot. Ehhez kapcsolódik a klíma vagy hőszivattyús megoldásunk, ami a fűtést hivatott szolgálni. A meglévő fűtésrendszerünkkel nem kell csinálni semmit, pluszban kiegészítő elemeket helyezünk el, és akkor fog ez működni. A napelemes rendszerrel avval 100%-ban tudjuk energiaköltségeinket helyettesíteni. A hőszivattyús klímarendszerünkkel 50%-ban tudjuk a fűtési számlánkat csökkenteni. Mi vállaljuk mindennek a tervezését, kivitelezését, finanszírozását. Ez idáig így működött. Most is működik, ellenben a rezsimentes ház programunkba a rezsimentes szót idézőjelbe kell tennem, mert már nem lesz feltétlen rezsimentes, csak csökkentett rezsijű. És most már előtérbe helyeződik az, hogy hőszigetelést, korszerűsítés, felújítást is végezzünk az ingatlanunkon. Partnereinken keresztül ezt is meg tudjuk tenni, ebben az esetben 30%-kal csökken az energiafogyasztásunk. Ha hőszigetelés, korszerűsítés, felújítással 30%-ban csökkentjük a ház fűtési energiahasználatát, hőszivattyú klíma megoldásokkal csökkentjük 50%-ban a fűtési költségünket, akkor már nagyon nagyot csökkentettünk, azt a maradék áram szükségletet, ami van a fűtésre, illetve az áramhasználatra, azt pedig napelemmel kell pótolni. És jó hírem van, ezt 3 különböző fázisban is meg lehet valósítani. Elsősorban akik fával vagy pedig gázzal tüzelnek, azonnal egy hőszivattyús vagy klímás megoldással azonnal le tudjuk felezni a fűtési költségeit. Utána jöhet egy hőszigetelés, korszerűsítés, felújítás, ha még nem történt meg, és egy következő fázisban pedig napelemet tudunk elhelyezni a tetőn, ami az összes energia szükségletünket biztosítja. Ezáltal vagy a teljes évben, vagy pedig egy 8-10 hónapon keresztül teljesen energiamentes lesz a házunk. Ha süt a nap, a mi házunkban működik az energia, akkumulátorok pedig biztosítják az éjszakai energiafogyasztásunkat. Mindez egy kézben a lakáscélok.hu Kft-nél, aminek a telefonszáma az 20 266 0011. Én Szabó István vagyok, ennek a cégnek a szakmai vezetője. Mindenképpen a munkánkat egy helyszíni felméréssel kezdjük, ahol műszaki tanácsokat adunk és árajánlatokkal lepjük meg önöket, és amennyiben kedvező, akkor mi a lakáscélok.hu
pénzügyi cég megtervezi és finanszírozza ezt a beruházást, és a kivitelezést pedig partnereink végzik el, akik a partnereink garanciát vállalnak a beruházásokra. Kérem, jelentkezzenek a videó alatt fölött található linken, vagy a 20 266 0011-es telefonszámon. Minden jót kívánok!